Zsolti, gyere vissza! Zsolti, gyere vissza! Na mi van? Hát basszus, mellém le akar feküdni, lesek zomázunk. Tiszta büdös. Hát menjél abba a szobába. Gyere ma abba a szobába. Emil, hát gyere ma abba a szobába. Gyere, nézd ma abba a szobába. Hát menjél ma abba a szobába. Érzed, itt feküdtél. Mely szagoljál ma. Szagoljál arra. Hát én nem vésralszok, itt megyek hozzátok. Jaj, itt kitört a bőröndöm is. Ó, a drága bőrönd. Kitört a bőröndöm, már mondom. Hát én nem alszok itt. Gyere. Hát itt büdös van. És te fürödtél ma? Hát én most fogom. Átvetted a szagot róla. Mert nálatok lefürdök. Na mi van, visszajöttél? Paplanomi. Kint alszok a kocsiba, elég innen ér. Hát de büdös, szagold meg, gyere ma. Milyen munkát? Gyere ma, gyere oda, hajra, szagold meg, megfürdessük. Hát büdös, hát büdös szerintem. Hát büdös, megfürdessük. Na gyere, zuhanyoztassuk le, no! Gyere, zuhanyoztassuk le! Gyere, nyisd ki a fürdőszobat, itt a szájt, nyisd ki gyorsan! Nyisd ki a fürdőszobat! Nyisd ki! Gyere! Gyere! Fogd meg őt! Gyere, fogd meg őt! Egyéb be a fürdőszobába! Oda benni így a zuhanyzol le! Megtűzzél! Fogd meg ezt a néget! Menj be odaja! Menj be oda! Élete büdös van! Menj be odaja! Menj be odaja, te büdös síter! Síter! Hát büdös vagy, zuhanyozzál le! Hát büdös vagy, büdös vagy! A végén már megörültem neki, mert felfrissített a víz, a H2O, megmosták a hajamot, úgyhogy tisztában látok most már mindent. Örülök neki, meg annak örülök, hogy ki tudtam mosni az oknyaimat. Na gyere, mossuk meg a halandat neki a sorolóba! Elég dolgot, Jani! Nem szégyeni magad! Úgy, mint fürdesd meg őt a halakát, meg lezasz! Arra hozok sampont! Bravo! Szedd ide a felpadot, ide vagyok! Hát tiszták, büdös vagy, síter vagy! Szedd ide én! De meg valóra bírra? Hát nincs csak olyan piszok jön a talpadot, én nem tudok talpadot! Jó, elég! Jó! Neked van én tiszta! Elég volt, kifelé! Van tiszta kacsa! Kifelé! Elég innen! A büdös! Mikor voltak maradok volt? Betesztek a vízbe, a kocsiba azok! Elég volt!